Sziasztok, itt PC Junior beszél. Bocs a minőségét és a hangokét, mert itt van a testvérem, és ő zavar engem. Én itt be szeretnék mutatni kétfajta tűzijáték variációt. A másodikot csak Too Many Items-el lehet elkészíteni. És az elsőt akárki mikor megcsinálhassa. Most be szeretném mutatni az elsőt. Itt berakod TNT-vel, berakod. Én duplát csináltam itt, ezt meg lehet csinálni szimplán is. Szimplán, simán úgy. Én is. Hoppá, bocsánat. Kell víz. Maradjon. Én is. Bocsánat, de a testvérem itt huncutkodik. Ide raksz két TNT-t. Az mi lesz? Ez is tűzijáték. Mi lesz? Van a pressure plate, itt erre rálépsz. Vársz egy percet, megnyomod azokat, súlyzol. Ennyi lett volna az egyik. És a másik az sokkal komolyabb. Igen. Én is. Hegyi van. Az így, ezt Too Many Items-el csináltam. Épp estét varázsolok, és az sokkal látványosabb is, meg szebb is. Ezt épp lehúzom. Lehúzom, megnyomom. Ez lehet Too Many Items-el készíteni rakétákat. És itt van egy kars, ezt lehúzom, és állíts meg. Ennek az egésznek a mechanikáját most bemutatom, és úgy lehet elkészíteni. Épp itt visszarakom, mert úgy működik a megállítás, hogy kihúzza a blokkot, ami van a redstone fizikáját. Én is kihúzom a blokkot. És akkor úgy működik ennek az egésznek a használata, hogy itt vannak a rakéták, ha nem, Too Many Items. Itt van egy rakéta, ez jó lesz most. Ezeket elvetem. Fog kelleni még adagoló. Meg a redstone, az maradhat. Leteszel egy adagolót. Leteszel egy adagolót. Belerakod a tűzijátékot. Ezt meg lehet oldani pressure plate-tel is. Leteszel egy pressure plate-et. És már kéne lője is, csak rosszul csináltam, tehát úgy kell. Kicsi aszté. Kicsi. Várj egy kicsit, Lóri. Így ezt ide rakjuk. Ezt ide rakom. És így le is. Ez most nem tudom. És ennek van csinálva egy jelismétlő, hogy folyamatosan tudja a rakétákat lőni. Tehát lássátok, hogy mennyit kell fellőjön. Minden sorban adja a 2, 6, 8, 10, 13, 15, 17, 19, 20, 22, 24, 26, 28, szóval sok van, sokat kell fellőjön. Még egyszer megmutatom. Azt csináltam. Ezt. Estét teszünk, és mehet is a parádé. És boldog karácsony mindenkinek! Oda menjünk a tűzjáték. Oda menjünk tűzjátékhoz. Oda menjünk. Oda menjünk a tűzjátékhoz. Oda menjünk a tűzjátékhoz. Hopp, ki is fogyott.
Ezekben nem is raktam. Nem is rakok. Az szarnak. Ej, hopp, Meg van, hopp. amelyből fogy ki. Mi van? Az egészbe raktam többet, úgyhogy nem fogyhat ki. Sziasztok, ennyit akartam bemutatni. És boldog karácsonyt mindenkinek. Nekem is boldog karácsony. Igen, neked is boldog karácsony, kicsike. Nem csak mindenkinek, most nem csak a nézőknek boldog karácsonyt, hanem mindenkinek, aki tél. És kezdve. Nekem és